A Fémalg Zrt. 1989. évi alapítása óta több társasági formaváltást követően ma Magyarország legnagyobb magyar tulajdonú öntödéje. Alaptevékenysége nyomásos alumínium öntvények előállítása, elsősorban az autóipar részére, valamint ezen termékek felületkezelése, megmunkálása, különféle szerelési műveletek elvégzése. 2014. évi teljes árbevétele 21 milliárd forint, dolgozói létszáma jelenleg 900 fő. Alaptevékenységén felül saját termékfejlesztési, terméktesztelési, szerszámtervezési, szerszámgyártási és karbantartási részleggel is rendelkezik. Ez lehetővé teszi a váratlan problémákra való gyors reagálást, a vevőigények rövid határidőn belüli kielégítését. A Fémalg Zrt. Csepeli telephelyén jelenleg 24 darab öntőgéppel rendelkezik. Az öntőgépek öntőcellákba kerültek integrálásra, melyekben az öntés teljesen automatikusan történik. Az öntőcellákban a gépkezelő párhuzamosan más tevékenységet is végezhet, több időt tud a darabok ellenőrzésére fordítani. A gyártásbiztonságot és a termékminőséget tovább növelve öntőcelláink öntési paraméterek figyelésével és rögzítésével vannak felszerelve. Termékeink súlya 30 g-os öntvénytől 3000 g-os öntvényig terjed. Termékpalettánkat jelentős részben autóipari lámpatestek, futóműalkatrészek, motor- és váltótartók, elektronikai fedelek, klímakompresszorelemek, termosztátházak alkotják. A Fémalg Zrt. Folyamatosan bővülő megrendeléseinek köszönhetően folytatja fejlesztéseit, ennek keretében a budapesti telephelye mellett egy zöldmezős beruházást indított a Dunavarcsányi Ipari Parkban. A vállalata megvásárolt 6,7 hektáros területen több milliárdos beruházást hajt végre, jelenleg pedig 7 öntőgéppel rendelkezik. A Fémalg Zrt. 2001-ben vevői igényhez alkalmazkodva megalapította saját fejlesztési osztályát, amely jelenleg 19 fejlesztőmérnököt foglalkoztat. Legfontosabb feladatának tekinti a vevőtől kapott építési térnek és követelményjegyzéknek megfelelő, egyszerű és hatékony, jó minőségben gyártható termékek tervezését és fejlesztését, vevői igény szerinti tesztelését. A prototípus fázisban a vevő igényének megfelelően homok- vagy nyomásöntvény prototípusokat készítünk, melyeken nem csak a darab funkcionalitása ellenőrizhető, hanem igény szerint az öntvény szilárdsági és élettartam vizsgálata is elvégezhető. A vizsgálatokat a Fémalg Zrt. Anyagvizsgáló laborjában végzik. A Fémalg Zrt. A piaci igényeknek megfelelően az öntvények forgácsoló megmunkálását, valamint különböző szerelési műveletét is végzi. Évi több millió különféle bonyolultságú, megmunkált és szerelt alkatrész kerül közvetlenül az autógyárak szerelősoraira, főként Európa szerte, de egyre gyakoribb a tengeren túlra történő szállítás. A cég célkitűzései között hosszú évek óta szerepel a komplex feladatok elvállalása, a termékek kifejlesztésétől, a szerszámgyártáson keresztül, a nyomásos öntésen és a megmunkáláson át a szerelési műveletig. Fő cél az összetettebb alkatrészek gyártása. A forgácsolással előállított alkatrészek gyártása CNC szerszámgépekkel és termékspecifikus egyedi célgépekkel valósulnak meg. Az esztergálási, marási, fúrási, menetkészítési eljárásokhoz szükséges készülékek, forgácsoló szerszámok és forgácsolási technológiák magas színvonalú alkalmazása teszi lehetővé a megnövekedett vevőigények teljesítését. A nagysorozatú gyártás elengedhetetlen feltétele a gyártásbiztos, termékspecifikus forgácsolókészülékek használata, melyek esetében a darabcsereidő csökkentése
és a biztosabb rögzítés elérése érdekében hidraulikus munkahengerek alkalmazása mára már rutinszerűvé vált a forgácsoló üzemben, épp úgy, mint a gyémánt forgácsoló szerszámokkal történő forgácsolás. A termékspecifikus egyedi forgácsoló, szerelő és címkéző célgépek tervezése, kivitelezése a cégen belül a célgépépítő részleg közreműködésével vagy külső beszállítókon keresztül történik. A cég életének mára már megszokott és mindennapi eleme a robotok alkalmazása. Az öntésnél már évek óta használt robottechnikák folyamatosan teret nyernek a forgácsolásban is, a célgépeken belüli munkadarab továbbításban, valamint a bevonatolás területén. A fémalknál meghatározó szerelési műveletek a különböző hővédő lemezek alkatrészekre rögzítése, gumibetétek szerelése, menetes acélbetétek öntvényekbe préselése, csavarok megmunkált öntvényekbe szerelése, valamint a legnagyobb volument tekintve a különféle lengéscsillapító toronycsaplágyak összeszerelése hideg alakítással. A vevői követelményeknek megfelelően a fémalkot csak felületkezelt alkatrészek hagyják el. A két felületkezelési eljárás a kerámiaköves koptatás és az acélszemcsés szemcseszórás. A Fémalk Zrt. Számos üzleti partnere bizonyítja, hogy méltó ügyfelei bizalmára és a jövőben is törekszik jó hírének megtartására. Változatos munkát, kihívásokkal teli feladatokat kínál jelenlegi és leendő munkatársai számára. Széleskörű képzésekkel biztosítja dolgozói részére a folyamatos fejlődés lehetőségét, ezáltal növelve munkatársainak és vállalatunk hatékonyságát. A folyamatos szakember utánpótlás érdekében lehetőséget biztosít középiskolai és felsőoktatási tanulmányokat folytató diákok számára kötelező szakmai gyakorlatuk vállalatunknál történő teljesítésére. Az elmúlt 3 évben az autógyártókkal közös projektek keretében több mint 80 termék fejlesztése fejeződött be, mely alkatrészek szériagyártása 2015-ben kezdődött meg. Az öntvényeink jelentős része évről évre növekvő arányban közvetlenül a Volkswagen, BMW és Porsche autógyárakba kerülnek kiszállításra. A sikereinket jól jelzi, hogy 2017-től az összes BMW gépkocsi típusban megtalálható lesz minimum egy a Fémalk által fejlesztett és szériában gyártott öntvény. Mára a vállalatunk a folyamatos fejlesztéseknek köszönhetően kimagasló eredményeket ért el a nyomásos alumínium öntvények előállítása terén, elsősorban az autóipar részére. Stabil piaci helyzetünket erősítik a folyamatos innováció, a felkészült szakembergárda és csapatmunka, továbbá a tradicionális vállalati értékeink.